Az új rendben minden magyar a maga helyén áll. Az 5 éves terv minden hazáját szerető, tanulni vágyó ifjú előtt megnyitja a munka, a művelődés és a felemelkedés útját. Az imperialistáknak és a belső ellenséges elemeknek ez nem tetszik. Magyarország erősödik. A magyar baloldal ezen a héten a színfalak mögött ismét hátba támadta Magyarországot. Propaganda. Felismeritek? Szia! Én Tompos Marci vagyok, ez itt pedig az XYZ Momentum vlogja. Alapból a propaganda nem új dolog, több ezer éve használják szerte a világban. Az ókorban elsősorban az volt a cél, hogy az uralkodó nagyságát vagy hadjárati sikereit hirdessék vele. Aztán a középkorban megjelent a politikai propaganda elődje, ahol már az ellenség befeketítésére, illetve az általuk elkövetett bűnök felnagyítására mentek rá. Ez a 19. századra már olyan profi szintre jutott, hogy egyes korabeli propaganda elemek mind a mai napig benne vannak a köztudatban. Az megvan például, hogy az amerikai polgárháborúban az Észak azért háborúzott a Déllel, hogy felszabadítsa az afrikai rabszolgákat. Szép, de nem. A műfajba új szintet a világháborúk hoztak, ahol mindegyik fél részéről ment az ellenség embertelenné tétele, ging der Jude durch den Wald, illetve a vezetők lejáratása. So, wir macht einen Blitzkrieg an, Hamburg Sauerkrauten mit seiner Haben der Hunderte Nennen, mit stammelnden Bacher auf Hasentömer, Bluten, Fluten, Bluten, Toten, Minuten, Toten. Ezt a náci propagandaminisztere Joseph Goebbels fejlesztette tökére. A rendszer lényege, hogy a propaganda csak akkor működik, ha van valamilyen mély, ösztönszintű érzelem, amire építhet. És ebből Magyarországon van bőven. Félünk, hogy elveszítjük a munkánkat, félünk kórházba menni a fertőzések miatt, és félünk, hogy nem marad pénz a hónap végére. Ezek őszinte érzések, amit senki nem vitathat el tőlünk. Az ilyen félelmekre egy normális országban általában a kormány megoldásokkal válaszol. De hogy nálunk hogyan történik mindez, arról hallgass meg egy mesét Meseország fiataljaitól. Egyszer volt, hol nem volt, volt egyszer egy nagy árvíz Meseországban. Minden csuranvíz lett, mi meg azon tanakodtunk, hogy mit évők legyünk. Ekkor az öreg király így szólt. A sörföldiek tehetnek róla. Mi köze a sörföldieknek? Azt akarják, hogy megutáljuk a vizet, és mi is csak sört igyunk? Ezt nem nagyon értettük, de hagytuk volna ennyiben a dolgot. Az öreg király azonban csak egyre mondta. A sörföldi szabadelvűek tönkretesznek mindent. De régen fenségedi szabadelvű volt. A sörföldiek nem tisztelnek minket. Nem ők szoktak nekünk egy rakás aranyat küldeni? Az jár? A sörföldieket viszont meg kell állítani. És bár mi továbbra sem értettük, hogy mi a baj a sörföldiekkel, az udvarból csak zengték az ákokat. A sörföldi szabadelvűek gonoszak, a sörföldiek nem értenek semmihez. A sörföldiek. És így megy ez Meseországban, amíg meg nem buknak. Itthon viszont ez nem mese. A logika egyébként elég egyszerű. Először is keresned kell egy ellenséget. Brüsszelt meg kell állítanunk. Aztán mondj róla felszínes, általánosító dolgokat. Brüsszel megpróbálja megakadályozni a magyarországi rezsicsökkentést. Használj féligazságokat, és eszedbe ne jusson árnyalni. Brüsszel, a brüsszeli bürokrácia a nemzeti parlamentet, a nemzetek akaratát megkerülve döntsön olyan kérdésekről, amelyekre soha nem kapott jogosítványt. Kerüld az elvont gondolatokat, az érzelmekre megy rá. A magyar emberek lehetőséget kapnak arra, hogy megállítsák Brüsszelt. És végül mindezt told agyvérzésig. A brüsszeli bürokraták Brüsszelben Brüsszelnek és a nemzetközi pénztőkének lefogtuk a kapukat belülről nyitogatni akaró brüsszeli kezeket. Brüsszelt meg kell állítanunk. Ez pedig ugyanúgy működik akkor is, ha létező ellenfél ellen kell használni. Orbán Viktor a Kossuth Rádió 180 perc című műsorában azt mondta, hogy a Momentum mozgalom lehet az új SZDSZ. Egy fiatal társaság, amelyik belép a politika porondjára éppen, egy olyan akcióval indul el, ami igazából a Horn Gyulai, Kovács Lászlói örökséget viszi tovább, tehát hogy merjünk kicsik lenni. Sorozatos tiltakozások és botrányok követik a Momentum mozgalom országjárását. Szeged és Komárom után Győrben is viták voltak. A miniszterelnök hangsúlyozta, Magyarországon sokan vannak, akik olimpiát szeretnének. Ezeknek az embereknek az álmát lopta el a Momentum mozgalom.
És hogy mit lehet ez ellen tenni? A propaganda olyan, mint egy átlagos fertőző betegség. Ha korán felismeritek, nem tud nagy problémát okozni, de idővel egyre károsabb lesz, mint rátok, mind a környezetetekre nézve. Mi pedig már most megígérhetjük, hogy bár alapanyag lenne bőven, fémkupak esetében, amelyek termékdíjként jelentkeznek, és az környezetvédelmi szempont, hogy a fémkupakoknak az ügyében az MNB által alapított alapítványok mégiscsak közpénz, ha azt feltételezzük, hogy azok közpénzként viselkednek, akkor viszont nem lehetnek alapítványok. És ő a kormánypárt frakcióvezetője. Szóval, mint látod, lenne miből dolgozni, de azt megígérhetjük, hogy a Momentum soha nem fog szervezett, lejárató kampányt indítani, és nem is fogunk ellenségképekkel riogatni, mert nem az önmagáért való hatalomszerzés a célunk, hanem az, hogy az ország nyugodtan fejlődhessen. Ezt az epizódot pedig azért raktuk össze, hogy mindenkinek segítsünk felismerni a propagandát, illetve az azt visszaböfögő trollokat és bérkommentelőket. Ha tetszett, osszátok meg azokkal, akiknek szerintetek szüksége lehet rá. Kommentelni tudtok lent, feliratkozni oldalt, találkozunk a jövő héten. Sziasztok!